szeretném megkérdezni a tanár urat, hogy beszállt-e a gyógyszeriparba, mert hogy a Facebookon egyre több olyan hirdetést látunk, amelyen Nógrádi György egy mankóval látható begipszelt véres lábbal, amelyben azt írják, hogy az izületeim porosak az öregségtől, de megtaláltam a módját, hogy helyreállítsam. Nógrádi György miért volt ez? Hihetetlenül felgyülemlett a rothadás a lábamban, az orvosok nem tudják, hogyan kell dolgozni, szóval kérdezem a tanár urat, hogy mi ez az. Ez egyszerűen aljaság, semmi közöm a gyógyszeriparhoz nincs, a lábaim is jól működnek, mielőtt bárki bármit kérdezne, nem rothadnak, nem vagyok begipszelve, lehet, hogy 2 perc ma elesek és be lesz gipszelve a lábam, de még nincs. Én ezt egy rendkívül mocskos dolognak tartom. Pont. Tehát a hallgatókat egyébként arra kérjük, hogyha Nógrádi Györggyel ellátott bármilyen gyógyszeripari vagy bármilyen hirdetésekkel találkoznak, akkor ne vásároljanak a lábrothadás csökkentő gyógyszerből. Mert Viszont hogy ha valaha fölkérnének, nagyon szívesen reklámoznék csokoládét vagy üdítőitalt, mert azokat viszont szeretem.